Üdvözöllek, és köszönöm, hogy meghallgatsz. Bizonyosan veled is előfordult már életed folyamán legalább egyszer, hogy éjszaka úgy érezted, mintha ébren lennél, mindent hallasz és látsz, de nem tudsz megmozdulni. Mintha lebénultál volna, láthatatlan kezek tartottak fogva, és valami súlyosat éreztél magadon. A szláv folklór szerint ilyenkor egy kikimora fogságába kerül az ember. Ha egyszer egy kikimora beköltözik a házadba, akkor pedig nehéz megszabadulni tőle. De mi, vagy ki is az a kikimora? A kikimora legendás lény, női házszellemnek írják le legtöbbször, és a ház tulajdonosának viselkedésétől függ, hogy jó vagy rossz lesz-e. Amikor az éj sötétjében furcsa hangokat hallottak a pincéből vagy a tűzhely mögül, akkor úgy gondolták, biztos a kikimora tevékenykedik, bizonyosan táplálékot próbál épp szerezni. A legtöbb forrás a morautótagot a proszláv morá, szellem, rossz álom és a protogermán maron szóval kapcsolja össze, amely rémálmot jelent. A lengyel folklórban a mora az élő emberek lelke, amely éjszaka elhagyja a testet és szalma vagy hajfosztánként jelenik meg. A szlovén, szerb és horvát mora szó a rémálomra utal. Ezzel kapcsolják össze egy másik lény, a mora, vagy mara ősi szláv mitológiájának egyik sötét szellemét is, aki éjszaka a férfiak elméjében gyönyörű nőként jelenik meg, és a vágytól kínozza őket, majd kirántja belőlük az életet. A kikimora szó az udmurt, finnugor eredetű, kikkamurt szóból származhatott valószínűleg, amely madárjesztőt, szó szerinti fordításban táskából készített szemét jelent. Első említései a 8. és 13. század közé tehetőek. A feljegyzésekben ekkor említik először. Valószínűleg a szláv pogányságot a kereszténység, amikor maga alá vonta, akkor az ördögűzésekkel hozták ezeket a lényeket kapcsolatba. Az entitásba vetett hit pedig ma is megmaradt, ahol áthatja a régi szláv népi vallás és a kereszténység démoni erőkről alkotott felfogása. A kikimora különlegessége, hogy képes felhasználni bármilyen a háztartásban lévő állati eredetű maradványt ahhoz, hogy teljes valójában megjelenjen. Ha megmarad a csirkelába vagy a kecskefeje vacsorák után, akkor azokat megszállja és alakot ölt rajtuk keresztül. Egy állat testének vagy arcának bármely részét elfoglalhatja. Általában nőként jelenik meg, de mindig látható az állati testrész rajta, amelyet megszállt. Lélektelennek tűnik, csak a szeme világlik ki a sötétből, úgy mondják. A hiedelem szerint a kulcsikon keresztül jut be a szobába, és akkor kezdi meg a kutatást. Apró zajokat hallat, miközben állati maradványok után kutat, amelyek étkezés után maradhattak. Miután alakját felveszi, az alvók mellkassára ül, és így próbálja megfojtani őket. Súlya alatt pedig az ember mozdulatlanul szenved. Amikor ilyen zajokat hallottak, akkor a párnát megfordították, vagy a seprűt fejjel felfele állították a szobába, hogy így űzzék el a rossz szellemet. Két fajtája létezik, az úgynevezett domovi kikimora, ez a házban keletkező, a másik a mocsárból érkezik, amely az erdőben talált állati maradványra kapaszkodik rá, és nedves lábnyomokat hagy maga után a ház padlóján. Ezt a mocsári kikimórát tartják a lesi feleségének, amely az erdő ártó szelleme és parancsolója, amely más népek legendáiban, mint Wendigo jelenik meg. Megjelenése bár változó, mégis fő jellemzői közé tartozik, hogy apró termetű, ráncos, görbe, púpos, néha sánta is. Sokszor ronda öregasszonyként ábrázolják, öltözete szakadt, szinte zsákszerű, haja kócos, bozontos, bőre ragyás. Apró termete ellenére nehéz, súlyos, mintha csak kicsinek álcázná magát, mintha csak illeszkedne az állathoz, amihez hozzákapcsolódott, de valójában sokkal nagyobb lenne a valódi termete. A régi hiedelem szerint, ha valakinek rosszat akartak okozni, akkor ellenségei kikimorát vittek a házába, és ha már egyszer bent volt, nehéz volt azt onnan kiűzni. Egyes mondák szerint akár üvegben is be tudták vinni a házba a kikimora szellemét, amelyet ott szabadon eresztettek, és az csak az este szállt várta. Ha a kikimora élőházi állatot talál és száll meg, akkor gonosz tényé változtatja, aki éjjel megtámadja gazdáit, különösen undok a férfiakkal szembe. A gyerekeket pedig, ha megzavarja, azoknak tilos ránézniük, mert elrabolja őket. Ha nem sikerül elrabolnia, akkor megbetegszenek. Számos jellegzetesség jelzi a kikimora képének mély ősiségét és valószínű kapcsolatát Mokosi istennő képével. Ő a fonással, gyapjúval kapcsolatos munkák, a nők és a tűzhely védelmének szentelte életét, talán innen is a kikimora ellenszenve formát öltve a férfiak iránt. Ugyanakkor a sorstistenség képéhez és az elhunyt ősök lelkének kultuszához is társul a legendája. Vannak történetek, amelyekben a kikimorák egy útközben elhagyott gyermek formájában jelennek meg. Az emberek felveszik és felmelegítik, majd karjukból kiugorva és rajtuk nevetve elszaladnak.
A kikimorára jellemzőnek tartották, hogy nagyon gyorsan fut és nagy távolságra lát, ezért igen nehéz elbújni előle. Nagyon nyugtalanok, nem tudnak csendben maradni, és éjjel is ezért motoszkálnak. Ha az ember beszél hozzá, akkor pedig kopogással, akár válaszolni is képes a kérdéseire. Ha a házba bejut és mindent rendben talál, ha úgymond jó szellemként van jelen, akkor mindig a bejárathoz jobbra a sarokba ül, és a tűzhely közelében éjjelente hallani lehet, ahogy orsót vesz és elindít egy fonókorongot. Azt mondják, csendes éjszakákon hallani, ahogy forognak az orsók és csavarodik a fonal. A varázslók és kuruzslók által elhelyezett kikimorák általában agresszívebbek voltak az emberekkel szemben. A 19. században Pennben a helyi lakosok szerint egy ilyen kikimora volt a felelős egy háztulajdonos haláláért. Úgy tartották, képes korrelálni a házi állatokkal, és az este a macskába bújt bele, és az valahogy képes volt felborítani egy lámpást, amely felgyújtotta a házat. A mitológiai történetek sohasem említenek a kikimora megnyugtatására vagy vele való kiegyezésre szolgáló eszközöket. Egyedül, ha mindent rendben talált a házban, akkor volt esély arra, hogy ne gonosz szellemként töltsön testet. A kikimora képe a népi elméletekben befejezetlennek tűnik. Túl sok módon és féleképpen jelenhetett meg, ugyanakkor sok közös vonást mutat más házszellemekkel is a szláv mondákból. Legendája a 17. században a pestis járvány idején erősödött leginkább fel, amikor egy szerzetes meséjéből a Szolejevszkij kolostor lelkes vén Nikodém barátja a következőket jegyezte le. Mely szerint miközben Kostroma városából sétáltak Moszkva felé, összefutottak egy démonnal az úton. Kopasz feje volt és női alakot öltött, öv nélkül barangolt, és a farka az égig nyúlt és pörgött, és démoni álmokat idézett eléjük. Ezekben az álmokban a következőket mondta a szerzeteseknek. Kiűztétek nővérem Moszkvából, de hamarosan mindannyian Moszkvába leszünk, és ti majd siratjátok, hogy kiűztetek bennünket. Ekkor megszűnt a démoni látomás. Nem sokkal később kitört a pestis járvány Moszkvában, és így azt is a kikimórákhoz kapcsolták. Számos műalkotásban, főleg a 19. és 20. századiakban a kikimóra ártalmas háztartási szellemként szerepel. Az újabb történetekben inkább mint mocsári vagy ártei szellem jelenik meg. Wilhelm Kückelberger Rizora című romantikus drámájában a gonosz szellemek uralkodója Búka büntetésül egy kikimórát küld a főhősre, hogy egy évig büntesse őt. A kikimóra az emberek rossz tulajdonságaiként jelenik meg, mindenkiből a rosszat kihozva, akivel a főhős találkozik. Szomov Orest kikimora történetében a kikimóra a felnőttek számára láthatatlan macska alakjában vigyázott egy kislányra. De amikor megpróbálták kiűzni, akkor agresszíven kezdett viselkedni, és majdnem megölte a kislányt. Ez hát a kikimóra legendájának története. Sokféle változata van, gonosz és kevésbé gonosz, mocsári vagy házi, lényegében egy női alakot öltő mitológiai lény, amely a rossz álmok és az otthoni gonoszság megtestesítője. A hanyagsággal szembeni riogatás, a lustaság teremtménye is egyben. Általánosságban elmondható, hogy a kikimórák megszemélyesíthetik azokat a kisebb problémákat a háztartásban, amelyek a női háztartási munka, a haszonállatok gondozása és a takarítás és rendtartás hanyagságából adódtak. Köszönöm, hogy meghallgattál.